Mekkora a mélysége az Isten gazdagságának, bölcsességének és tudásának, írja Szent Pál apostol a rómaiakhoz írt levélben. Kedves barátaim, amikor karácsonykor a megtestesülés titkát ünnepeljük, erre az isteni bölcsességre és gazdagságra gondolunk. Isten olyan gazdag, hogy megosztotta velünk a saját életét. Megmutatta nekünk egy ember teljes élete által, hogy mennyire szeret minket, mert Jézus születésétől kezdve példa a számunkra. Mint csecsemő megszületett Betlehemben, a Rongyos Istvánban. Vállalja, hogy szegénynek születik, vállalja, hogy egy olyan idegen országban születik, ahol senki nem fogadja be. Vállalja, hogy egy olyan nép természetét látja meg a napvilágot, amely egy nagy birodalomnak az alárendelt másodrendű nemzete csupán. Vállalja, hogy egész életében nyomon kíséri a szegénység, hogy sokan nem értik meg, hogy végül igazságtalanul halálra ítélik és megölik. Vállalja a fájdalmakat, az égséget. Vállalja mindazt, amit az emberi élet kísérheti. És közben megmutatja, hogy minden viszontagság ellenére milyen tökéletes az ember. Mert nem az a tökéletes ember, aki soha nem találkozik a szenvedéssel. Mert nem az a tökéletes ember, akinek soha nincs akadály az életében, hanem az, aki mindenben az Isten akaratát keresi, és erejéhez képest azt meg is valósítja. Kedves jelenlévők, az elmúlt napokban és hetekben minden jel arra mutatott, hogy rohamosan közeledik a karácsony. A templomokban és otthonokban megjelentek az adventi koszorúk, a kirakatokban a zöld fenyőágacskák, az egyesületekben és üzemekben ünnepségeket rendeztek. Az igazi karácsony mégis az éjféli szentmisével kezdődik, máshogy ezt sehol nem lehet méltóban megünnepelni, mint a fényesen kivilágított templomokban, a fenyőfákkal díszített oltárok és Betlehem elé sereglet ívő nép körében, amely ezen az éjszakán örvendezve hódol Isten fia előtt, aki ember lett a földön. Jézus születésére emlékezünk, és a korabeli beszámolók alapján felidézzük ennek a világra szóló eseménynek az üdvözítő jelentőségét. Mit ér ez a pompás születésnapi megemlékezés élő hit nélkül? Mit ér az éjféli és a karácsonyi mise, ha Betlehemben született Jézus, isteni üdvözítő, és tanítása már nem befolyásolja mindennapi életünket, döntéseinket és tetteinket? A karácsony felőtt állva erre a felismerésre döbbenünk rá évről évre. Kedves barátaim, kedves örökbálintiak, minden évnek megvan a maga arculata, a maga légköre, a maga reménysége, a maga szomorúsága. Az idei karácsonykor különösen is gondolnunk kell a felelősséget vállaló személyek iránt is megnyíló, önmagát odaadni kész isteni szeretete. Mert bárhogyan is állnak körülöttünk az élet dolgai, nekünk magunknak kell észrevenni és vállalni mindazt a felelősséget, ami a helyzetünkből adódik, mindazt a szeretetet, mindazt a segítő közösséget, amit az élet kér tőlünk, és amit mindennapjaink lehetővé tesznek számunkra. Térdeljünk hát oda a kis Jézus jászolához, engedjük, hogy közelsége a hatalmába kerítsen, és soha ne szakítjunk el tőle. Kedves barátaim, engedjék meg, hogy köszönetet mondjak mindazoknak, akiknek része volt ennek a 19. karácsonyi hangversenynek a megrendezésében. Külön köszönet illeti Fábik István urat, aki 12 esztendő óta fáradhatatlanul szervezi ezeket a zenés áldozatokat. Fizesse meg neki, szeretteinek, de minden fellépőnek és a Jóisten bőségesen ezt az áldozatvállalást. Hagyományosan helyről köszöntő városunk polgáraira közelgő ünnepek alkalmából. Nem egyszerű heteket élünk most, és számos nehézség elé nézzük még az új esztendőben is. De vigasztaljon bennünket hitünk, reményünk és szeretetünk. Hitünk abban, hogy a gondviselés nem véletlenül rendezi útjainkat. Nem véletlen, hogy most megpróbáltatásokkal kell szembenéznünk, még akkor sem véletlen, ha ma még nem ismerjük fel az értelmét. Én hiszem,
hogy a gondviselésnek szándéka van velük. Aztán legyen reményünk is abban, hogy jobbra sorsul majd városok sorsa. Legyen reményünk a jövőbe. És legyen szeretetünk Isten és embertársaink iránt, hogy tudjunk felelősséget vállalni egymás iránt. Éljük meg a közösség vállalását akkor is, amikor sorsunk nehezebbre fordult. Ha valamikor, akkor éppen most van szükség az összetartozásra. Kedves törökvári fiak, közelgő ünnepnapok alkalmából engedjék meg, hogy a város vezetése, családom és magam nevében őszinte szívvel kívánja Istentől megáldott karácsonyt, békességes, az áldozatvállalásokat is megértő, reményteli esztendőt. Köszönöm, hogy meghallgattak.